Köszöntöm Önöket, kedves nézőink! A Városi Kispályás labdarúgóbajnokság első osztályában a Hajrájához érkezett a pontvadászat. A 22. fordulóban az ősszel remeklő, ám a tavasszal bukdácsoló Bádogos a kiesés ellen harcoló Cooper SC-vel találkozott. Az őszi idényben a Bádogos 7-2-re nyerte a két együttes összecsapását. Következzen a mostani mérkőzés. A Városi Kispályás labdarúgó bajnokság első osztályában a 22. fordulóban a Cooper SC és a Bádogos összecsapását láthatjuk most teljes egészében. Kék mezben a Cooper SC jobbról balra támad a képernyőn, még zöld mezben a Bádogos, az a Bádogos, amely az őszi szereplésére alapozva igen szép reményekkel vágott neki a tavaszi idénynek, aztán jött a hideg zuhany, és meglehetősen gyengén szerepelnek a zöldmezesek a 2003-as naptári évben, vagyis a tavaszi idényben. A Cooper SC pedig még a kiesés ellen küzd, van esélye arra, hogy kiharcolja az első osztályú tagságot a következő évre nézve is. A két csapat összeállítása: a Bádogos kapujában Skultéti László, aki egyébként a mezőnyben szokott játszani, de most a Bádogos egyik állandó hálóőre sem ért rá, nem tudott megjelenni a mai mérkőzésen, ezért kényszerű Skultéti ból van előtti szereplése. Mezőnyben 21-essel Strommer, 11-essel Jurászik, 10-essel Nyakas, 3-assal Fodor és 6-ossal Ág Csaba. A cserepadon pedig jelenleg Szeller Attila ül 9-es számmal. A másik oldalon a kaput Somogyi Barnabás őrzi, a kezdő csapat pedig 2-essel Blaski, 7-essel Király Zsolt, 6-ossal Király Antal, 8-assal Galamb Attila és 10-essel Horváth Tamás. Király Zsolt tehát a 9. Bádogos a 13. Cooper SC-vel szemben. Elvesztik a Bádogos játékosai a labdát. Király Zsolt, onnan már talán el kellett volna vállalni. Blaski. Horváth Tamás zárkózik fel, és elveszti a labdát Strommer. Aztán most már Jurászik. Visszazárnak a kékmezesek, Nyakas. Király Antal adja haza Somogyi. A Cooper SC játékos mélyel csapatában is egy cserejátékos ül a padon, Dóczi Dániel személyében. A Bádogos eddig 21 mérkőzésből 10-szer aratott győzelmet, egyszer végzett döntetlenre és 10-szer szenvedett vereséget. 70 gólt rúgtak és 72-t kaptak a zöld-feketék, és 31 pontot gyűjtöttek összesen. De ezzel nem voltak egyedül, hiszen még rajtuk kívül három csapat is 31 ponttal rendelkezik a tabellán. A Maratonsport, a MÁV Gépészet és a Klub Feca. A Cooper SC a 13., tehát az utolsó előtti, a Total Food tulajdonképpen már búcsúzott az első osztálytól, hiszen már matematikailag sincs esélye arra, hogy befogja a többi csapatot, tehát a Cooper SC-nek 17 pontja van. És hát ő is elég messze van a bent maradó helytől, a 10. helytől. Tehát elvileg még felzárkózhat. Galamb, Király Antal, Horváth. Egy távoli lövés, nem sokkal ment a labda a jobb kapufa mellé.
Az ötödik percben járunk, 0-0 a mérkőzés állása. Király Zsolt szerelte Strommert. Jurászik. Somogyi húzza le. Ág, Strommer, Horváth szerelte, Galamb. Király Antal leveszi a labdát, aztán Jurászikot becsapja egy csellel. 1-0-ra vezet a Cooper SC. A két király játszott össze, Király Antal és Király Zsolt, és a hatodik percben megszerzi a vezetést a Cooper. Galamb. Király Antal. Galamb kapja vissza. Fodor. Jurászik. Blaski szereli. Blaski tolja meg. Fodorban akadt el, de visszapattant a labda Blaski lábára. Bádogos bedobás. Nyakas. E mérkőzést megelőzően a Cooper SC 5 győzelemmel, 2 döntetlen mellett és 14 vereséggel 17 pontot szerzett. 58 rugott, 95 kapott gól. Ez a mérlege a kékeknek. A Cooper SC a tavalyi idényben, mint újonc szerepelt az első osztályban, és kiharcolta a bentmaradást. Ág. Király Zsolt. Kint van. Ág. Strommer. Fodor. Galamb. Strommer bedobása, Jurászik. Rosszul teszi vissza Horvát. Király Zsolt mellé. Mindkét csapatot érzékenyen érintette a téli átigazolási időszak, hiszen a Cooper SC-ből két meghatározó játékos, két gólgyártó játékos, Nagy Péter és Nagy Attila is eligazolt. A Bádogosnál pedig Terenszky Tóth Péter, aki szintén gólfelelősként tevékenykedett a csapatban. Ő is átigazolt egy másik csapathoz, mégpedig a már bajnok Szépházak 94 ingatlan iroda együtteséhez. Blaski. Horváth. Két ember között Galambnak Blaski, Galambhoz kerül vissza. Nyakassal szemben tologatja, húzogatja a labdát, aztán most már Ág indulhat. Egy picit hosszan szöktette magát, Horváth odaért. Horváth eladja a labdát, Nyakas. Strommer röviden hátra, de marad a labda a Bádogosnál, Nyakas. Jurászik. Nyakas! Meglepte a lövésom, hogy itt nem sokat látott belőle. Szöglet. Jurászik a sarokrúgással, amit bedobásra váltott. Jurászik bedobása. Nyakas most nem találta el a labdát. És felszabadul a Cooper kapuja. Király Zsolt nem tudta áttenni a túloldalra. Galamb érkezett egyedül. Ág Csaba állta útját a labdának. Király Zsolt bedobása át a túloldalra, Horváth. Strommer esik el, Nyakas viszi tovább a labdát. Fodor. Jurászik. Nyakas. Odaértek már a védők. Ág.
Jurászik lőtt el, Somogyi védett. Strommer. Ismét Somogyinak kell közbeavatkozni. 1-0-ás Cooper, illetve igen, Cooperes C-vezetés, elnézést. A 10. percben Jurászik kezében a labda. Fodor érkezett, mint berepülő ember. A lábáról azonban a kapu fölé szállt a játékszer. Blaski. Király Antal. Blaski. Horváth. Király Antal. Galamb. Visszakerül hozzá. Nyakas. Elveszti a labdát. Horváth. Galamb. Király Antal. Mit hagyott ki Király Zsolt? Hát ez nem volt semmi. Üres volt a kapu. Király Zsolt pedig a ketrec mellé lőtte a labdát, mint egy 2 méterről. Marad az 1-0-ás Cooperes C vezetés. Ág egy picit maga mögé kapta a labdát Jurásziktól, ezért nem tudta már irányítani a lövést. Horváth. Blaski indul meg a jobb szélen. Kapja is a labdát. Blaski mellé. Strommer, kint volt már. Galamb. Fodorról megy ki a labda, szöglet. Galamb végzi el a szögletet. Ág Csaba fejelte ki a labdát, aztán Jurászik teszi tovább, de ez Nyakasnak hosszú. Somogyi Barnabás lépett ki a kapujából. Ág. Horváth Tamást találta telébe. Aki le is sétál a pályáról. Dóci állt a helyére. Ág. Ez veszélytelen volt a Cooper kapujára. Király Antal. Somogyi. Blaski. Dóci. Fodor fejelte le. Jurászik teszi tovább, de Nyakas már elmozdult onnan. Dóci. Eladja. Nyakas indulhat. Strommer át a túloldalra Jurásziknak, vissza Nyakasnak, szép játék. De a labda a kapu fölé kerül. Marad az 1-0-ás Cooper vezetés a 14. percben. Dóci. Király Antal. Galamb. Skultéti térdel le, és veszi birtokba a labdát. Skultéti. Király Zsolt zavarta. Skultéti kirúgása. Király Antal fejelte vissza. Dóci. Ág. Jurászik. Nyakas Jurásziknak vissza. Oldalháló. Király Zsolt beleért, ezért szöglet lett a dologból. Most pedig Jurászik dobhat. Strommer mellé.
Somogyi kirúgása. Fodor. Jurászik egyből, Somogyi véd. Éppen középre érkezett a labda. Ott állt a kapus. Kalamb. Nyakas veszi le. Strommer perdíti fel. Fodortól kapta vissza. Laski lépett közbe. Újabb bádogos szöglet. Jurászik. Strommer a kapufáról jön ki a labda. Galamb. Galamb még. Nyakas lépett közbe. Cooper SC szabadrúgás. Nyakasban akadt el a labda. Jurászik. Galambért oda. Skultéti. Előre vágja. Ez a másik kapusé. Blaski. Király Antal. Dóci. Blaski. Király Antal. Ág. Nyakas. Fodor. Hosszan tolta meg a labdát. Király Zsolt vette el tőle, Skultéti beleért szöglet. Tizenhetedik perc, és 2-0-ra vezet a Cooper SC. Galamb szöglete után Király Antal érkezett, akit nem lehetett elnyomni, és a labdát a jobb felső sarokba helyezte. A 17. percben 2-0-ra vezet a Cooper SC. Király Antal, a második gólszerzője, Dóci. Blaski. Király. Ág előzte meg Galambot, Jurászik. Szöglet. Jurászik szöglete. Somogyi volt résen. Galamb. Ágba lövi. Blaski. 3-0. Megpattant a labda, ez csapta be Skultétit. 19. perc. Immáron 3 gól a Cooper SC előnye. A gólszerző Blaski Gábor. Jurászik. Hát azt hiszem, hogy a bádogos nem ilyen első fél időre számít. A Strommer, Somogyi véd. Király Antal, Skultéti megfogja a labdát, pontosabban kijön róla a mezőnybe, levédett, nyakas. Strommer. A centerezésre nem érkezik játékos. Király Antal. Dóci a bal oldalon. És aztán Skultéti szabadít fel. Strommer. Jurászikot Horváth Tamás előzi meg. Dóci. Ágról megy ki a labda szögletre. Galamb szöglete.
Király Zsolt is ismét ismédelhetnek sarokrúgással. Skultéti paskolt bele a labdába a Király Antal, ez pedig elmegy a kapu előtt keresztbe. A védekezésre nem igazán törődik a Bádogos. Az előző fordulóban a Csépluszi Atlantis Pap 2-1-re verte a Bádogos csapatát, a 20. játékhéten pedig a Brettontól szenvedett 4-1-es vereséget a zöldmezes csapat. A Cooper SC a 21. fordulóban 5-5-ös döntetlent játszott a Bombonnal, előtte egy héttel pedig a Kupfecával 2-2-es döntetlen. Úgy tűnik, hogy a Cooper SC tehát kapaszkodni akar minden áron. A 19. fordulóban szenvedett utoljára vereséget a Cooper, akkor a Turultól 5-4-re kaptak ki. A Bádogos akkor a Fevitától 9-6-os vereséget szenvedett. És egyelőre úgy néz ki, hogy a Bádogos rossz sorozata most sem szakad meg, legalábbis az első fél időben biztosan nem, hiszen 3-0-ra vezet a Cooper SC a 21. percben. Fodor bedobása. Nyakas. Közben már Seiler a pályán 9-es számmal. Jurászik ment le a kispadra. Bádogos szabadrúgás, Trommer, Seiler szép! 3-1, 22. perc. Strummer gyorsan elvégezte a szabadrúgást, legurította a labdát az üresen álló Seilernek, aki egyből lőtt, a labda pedig a kapu jobb oldalában kötött ki. Fodor. Skultéti. Lóci. Nyakas. Ádának ez hosszú. Dóci. Fodor fejeli vissza. Nyakas. Seiler. Lecsúszott a lábáról. Galamb. Király Antal. Király Zsolt elől nyakas ment. Horváth bedobása. Király Antal. Két zöldmezes is odalép. Skultéti. Fodor Skultétinek vissza. Strommer, Seiler. Horváth Tamás most már. Horváth még. Király Zsolt érkezett a túloldalon, középen. A labda azonban a kapu mellé suhan. Seiler. Strommer. Horváth Tamás keresztez. Strommer bedobása, Somogyi biztos kézzel húzza le a labdát. Király Antal.
Valamb. Ág. Seiler. Fodor. Strommer fejjel mellé. Az első félidő utolsó percében járunk. 3-1-re vezet a Cooper SC. Király Antal. Király Zsolt. Horváth. Seiler, Fodor. Horváth ismét. Galamb. Elgurul a talpa alatt a labda. És vége az első félidőnek, 25 perc játék után 3-1-re vezet a Cooper SC. A gólokat Király Zsolt, Király Antal, Blaski, illetve Seiler szerezték. Egyes Cooper vezetés tehát. A bádogosnak van mit törlesztenie az első félidő után. Főleg akkor, hogyha meg szeretnék közelíteni a két csapat őszi eredményét, hiszen akkor a bádogos 7-2 arányban verte a Coopert. Somogyi. Hát ugye azt már a mérkőzés elején említettem, hogy az ősz nagyon jól sikerült a bádogosnak, a tavasz annál kevésbé. Fodor. Király Antal. Búci elől Seiler tolta meg a labdát. Rossz helyre érkezett a passz. Horváth. Kirúgás. Blaski. Király Antal. Galamb. Király Antalnak vissza. Blaski. Király. A kapusnak haza. Dúci. A vonal előtt megszerigíti a labdát. Seilerről ment ki. Dúci bedobása. Király. Fodor volt határozott. Galamb. Horváth. Király Antal indul meg középen, de nem jut el hozzá a labda. Skultéti. Nyakas. Horváth lépett bele a lövésbe. Seiler fölé. Blaski. Horváth. Letámad a bádogos. Nyakas bedobása. Ág érkezik középen, nem ő kapja, hanem Strommer, akinek visszafelé kellett mozognia. Ezért nem is tudta helyezni a labdát. Fejese a kapu fölé ment. Fodor. Nyakas. Ág. Fodor. Strommer. Seiler. Blaski. Galamb fejjel tovább, de csak nyakasig jut el a labda, akitől Dóci veszi el. Galamb ismét nyakas lépett közbe. Cooper bedobás. Király Antal fejelt közelről, Skultéti azonban fogta a labdát. Strommer maga elé engedi, aztán visszahúzza a labdát Dóci mellé. Strommer gyönyörű gól, 3-2. 29. perc. Felzárkózik a bádogos.
Somogyi kivetődött a kapujából, Strommer pedig fölötte. Rúgta el a labdát. Seiler. Király Zsolt. Galamb. Király Zsolt fejjel. Kirúgás. Ág. Galamb. Király Zsolt. Nem történt szabálytalanság. Seiler dobta be a labdát rossz helyre. Horváth. Király Antal. Szép egyéni megoldás. Halada centiméterekkel került el a kaput. Lass kifejelte ki. Skultéti, Fodor. Horváth előzte meg nyakast. Horváth még mindig nyakas rángatja a mezét. Király Zsolt. Fodort csapja be, és ellövi a kapu előtt keresztbe a labdát. Továbbra is marad a 3-2-es Cooper SC vezetés. Király Antal. Blaski. Szép volt a csel, Blaski még. Ág piszkált közben hátulról. Gól. Érdekes találat, minden esetre 4-2-re vezet a Cooper SC. Galamb érkezett oda a felpattant labdára, és közvetlen közelről passzírozta be a játékszert a gólvonal mögé. 32. perc, 4-2-re vezet a Cooper SC. Nyakas szabad rúgása. Egészen hátra a kapusig. Skultéti. Király Zsolt. Megpróbálta kihasználni, hogy a kapus nem volt a helyén. De célt tévesztett a labdája. Skultéti. Seiler, rossz helyre. Király Antal. Blaski elengedi. Somogyi. Érkeznek rá a zöldmezesek. Tovább tudta tenni. Király Antal. Galamb. Király Antalnak vissza. Király Zsolt gól. 5-2. Kijátszották a kékmezesek. 33. perc. 5-2 az eredmény. Egy perc telt el az iménti Cooper találat óta. Király Zsolt második gólját szerezte. Horváth lép ki. Király Zsolt, Horváth mellé. Fodor. Nyakas. Már a bádogos 9-esénél megpróbálja megszerezni a labdát a Cooper. Nyakas azonban most elviharzik. Megállítják. Bádogos szabadrúgás következik a mérkőzés 34. percében. Fodor, és bizony Somogyinak tornáznia kellett. Szöglet. Nyakas szöglete, Strommer lövése levágódik. Seiler, ez sem jut el a kapuig. Nyakas, Ág, Fodor,
Kultétinek haza. Fodor. Seilert kereste a labdával, meg is találta. Horváth. Király Antal. Még mindig ő, aztán inkább hazaadja. Dóci. Fodor szerelte Strommer. Dóci. Ismét Fodor lépett közbe, de szabálytalanul. Cooper SC szabadrúgás. 36. percben járunk. Király Zsolt. Rosszul veszi át. Seiler. Laski. Király Antal. Dóci. Somogyi. Ez bizony nem volt semmi. Király Antal lehúzta a fejét, és a kapufára pattant a labda. Somogyi, a Cooper kapusa tehát majdnem gólt szerzett. Seiler. Laski. Dóci. Gól. Ezt Skultéti nagyon elnézte. 6-2-re vezet a Cooper. Mindez a 37. percben. Dóci gondolt egyet, és a bádogos térfél közepetájáról, a szélről megeresztette egy ballábas lövést. A labda pedig a bal alsó sarokban kötött ki. A Skultéti lába mellett suhant el a játékszer, meg lehetett volna fogni érzésem szerint. Ág. Strommer fejeli le Seilerhez. Blaski most már. Nyakas ér vissza. Király Antal elől. Ment. Aztán eladja Blaski. Király Zsolt. Fodor. Somogyi. Király Zsolt, Skultéti véd, nyakas, Király Zsolt, Király Antal, Horváth, Fodor lábai között tette tovább a labdát, Ág, Fodor, Seiler, nem zavarta senki Seilert. A labdát mégis kivezette az oldalban a rontóra. Király Antal szépen vette át a labdát, jól fordult. Az irányzék nem volt pontos. Fodor. Nyakas. Ő is elveszti. Király Zsolt. Ág. Fodor. Seiler. Keresztbe. A válogos csapata egységesen igen indisponált a mai mérkőzésen. 6-2-re vezet a Cooper SC a 39. percben. Laski felé szállt a labda, Seiler csúsztatta meg, Skultéti pedig lehúzta a levegőből. Bádogos szabadrúgás. Ág. Fölé.
horvát. Somogyi. Horvát. Fodor. Seller. Strommer. Somogyi véd. Strommer szöglete. Bedobás következik. Strommer, Seller, és aztán Király Antal húzza ki higgadtan a labdát. Skultétig pattog egészen hátra a vádogos kapujáig majdnem. Strommer. Strommer még a kapufát találja el. A mérkőzés utolsó 10 perce kezdődött meg. 6-2-re vezet a Cooper SC Ág. Fodor. Ág Csabának vissza. Laski. Király Zsolt háta mögé érkezett a labda. Fodor. Seiler. Távoli lövés, kirúgás. Seller mutatja, hogy Blaski beleért. A játékvezetők azonban nem így ítélték meg az esetet. Így a Cooper nem dühlet ismét támadásba. Dócit szerelte becsúszva Fodor, aztán Dóci dob. Mindenki feje felett elszáll a labda. Ág. Strommer elé perdíti Seiler a labdát, Somogyi lépett ki a kapujából jó ütemben. Fodor, nyakas. Fodor kapta volna vissza. Blaski szerezte meg. 3-2-ben Blaski lövi el gól. 7-2. Blaski második gólját szerzi. Mindez a 42. percben. Három kékmezes támadó vezette rá a labdát két zöldmezes védőre. Aztán Blaski gondolt egyet középről, lövésre vállalkozott. És a labda pedig a jobb alsó sarokban landolt. Király Antal. Fodor. Horváth előzte meg Strommert, aztán Király Zsolt segíti ki és adja haza a labdát. Strommer labdát szerez. 6, illetve 7-3. 43. perc. Strommer is két gólos már. Blaski. Dóci. Király Antal. Dóci. Nyakas. Fodor. Strommernek vágja előre. Nyakas. Nyakas még mindig. Strommer. Hát. Kimaradt az az óriási lehetőség is. Blaski. Király Zsolt. Seiler. Király Antal. Király Zsolt. Skultéti fogja meg a labdát. Nyakas. Strommer piszkált bele. Somogyi védett. Blaskitól és Seller vette el a labdát, de már nem érte utol az alapvonal előtt. Kirúgás következik. Blaski. Galamb. Király Antal.
Fodor bedobása. Skultéti megdobja haza a labdát. Strommer. Seiler az oldalhálót találja el. Laski. Fodor csúsztatta meg. Skultéti veszi birtokba a labdát, aztán Ágnak dobja ki. Skultéti kapushoz kerül vissza. Ág. Skultéti. Seiler. Fodor. Ág. Fodor. Hátra a kapusnak. Fodor. Somogyi lép ki. Fodorhoz kerül vissza. Nyakas. Laskiról vágódik le Nyakas, még mindig szöglet. Somogyi ért vele. 46. perc. 7-3 a Cooperes célja vár a Seiler szöglete. Ágnak hátra. Aki tovább viszi, lopta a távolságot, aztán végül lőtt, úgy 11 méterről. Somogyi azonban védett. Fodor. Király Antalban akad el Seiler. Király Antal. Laski. Skultéti. Seiler. Laski nyakas elől. Szabad rúgás. Mégpedig a Cooperes céljavára. Galamb. Király Antal. Galambnak vissza. Kint volt. Laski, Skultéti véd. Király Zsolt is próbálkozott. A labda azonban a kapu fölé szállt. Strommer. Nyakas, egyből perdítette tovább. Nyakas. Újabb szöglet következik. Somogyiról ment ki a labda. Nyakas szögletes Strommer. Király Antal most már Dóci. Galamb kíséri. Dóci. Ág lépett közbe az utolsó pillanatban. Dóci bedobása. Király Antal. Király Zsolt. 8-3. Király Antal fejelt el a labdát. Király Zsolt elé, aki kapásból lőtt. És a labdát nem tudta hárítani Skultéti. 48. perc. Már 8-3-ra vezet a Cooperes C. Király Zsolt 3 gólt szerzett. Ezzel ő a legeredményesebb játékos a mérkőzésen. Blaski. Nyakas. Strommerben akadt el. Fodor egy lövőcsel ahelyett, hogy lőtt volna. És így most már odaérnek a Cooper védői. Szöglet. Strommerig nem jut el. Galamb. Seiler érkezik keresztezni. Király Antal. Galamb. Dócinak át a túloldalra. Dóci. Jók a cselek. Dóci még mindig nagyon szép, és aztán a befejezés már nem jó. A kapu mellé szállt a labda. Kis területen cselezgetett szépen Dóci. A befejezésbe csúszott hiba. A mérkőzés rendes játék idejének utolsó percében járunk. 8-3-ra vezet a Cooperes C. Király Antal, Dóci, Galamb,
egy picit hosszú volt neki a labda, így már nem tudta helyezni azt. Fodor. Seiler. Ág. Galambzavar. Kirúgás következik. Horváth. Galamb. Király Antal. Galamb kapja vissza. A labda azonban a kapu fölé száll. És vége a mérkőzésnek. A Cooper SC 8-3 arányban nyer a Bádogos ellen. Azt kell, hogy mondjam, teljesen megérdemelten. A kékmezesek tehát továbbra is küzdenek a kiesés ellen, és most már 20 ponttal állnak a tabellán. Igaz, az első és az utolsó helyezett csapat kivétére már fény derült, azonban a dobogóért és a kiesés elkerüléséért óriási még a küzdelem. Lássuk a 22. forduló összefoglalóját. A forduló a Breton RT totálfut találkozóval indult. Mindkét csapat kapkodva sok hibával kezdett, de az ezekből adódó lehetőségeket csak a Breton tudta kihasználni. A félidő közepén aztán szépített a totálfut, azonban a válasz sem késett sokáig. Megnyugtató előnye tudatában a Breton átengedte a kezdeményezést ellenfelének, de a már biztos kieső kékfehérek így sem tudtak faragni a hátrányukból. Ami nem sikerült a totálfutnak az első félidőben akcióból, bejött a második játékrészben pontrúgásból. A két jól eltalált szabadrúgásnak köszönhetően egy gólra csökkent a különbség, ekkor azonban a Breton magasabb fokozatra kapcsolt, és végül sorra értékesítve a helyzeteket 9-3-ra legyőzte a totálfut gárdáját. Biztunk az elején benne is, hogy azért ez könnyebb lesz, mint a múlt heti meccs, és hát be is igazolódott. Úgy tűnt, hogy 4-1 után kicsit visszaálltatok. Szándékos rengetétek át ennyi a területet az ellenfélnek? Én azt nem mondom, hogy szándékosan átengedtük, hanem inkább cserélgettünk, és megtört egy kicsit a lendület, a csapatnak a lendülete a cserékkel. Az első félidőben az ellenfél sok jobb játéka megmutatta tudását. A második játékrészben sikerült felzárkóznunk, de elfáradtunk, illetve nem figyeltünk oda, hogy ezen fejben. A MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. Turulány mérkőzésen a 10. percig kellett várni az első találatra, ekkor a feketében játszó MÁV szerezte meg a vezetést. A gól után a Turul azonnal támadásba lendült, azonban az újabb találatokat a rendkívül higgadtan játszó MÁV szerezte. Az első félidőben összesen 5-ször mattolták a Turul kapusát úgy, hogy saját ketrecüket megóvták a góltól. A második félidőben folytatódott a MÁV remeklése, a 35. percen már 6-0-ra vezettek. A biztos előny tudatában egy kissé kiengedett ekkora gárda, és a hátra levő időben a Turul játékosok is feliratkozhattak a gólszerzők közé. A két csapat közti különbség lényegesen már nem változott. A MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. 8-3-ra felülmúlta a Turul lánygárdáját. Nagyon álmosan kezdtünk az első percben, rengeteg zicsert, helyzetet kiadott az ellenfél. Utána magunkra találtunk, szinte az első támadásból gólt értünk el, és utána szerintem az idei legjobb játékunkkal megérdemelten győztünk véleményem szerint. Még el sem kezdődött a klubfeca bombon mérkőzés, a játékvezetőknek már is dolguk akadt, hiszen a bombon két játékosát lejárt orvosi papírok miatt nem engedték pályára lépni. Molnárékat nem zavarta meg a társak kiesése, a félidő felére két gólos előnyre tett szert a bombon. A szintén tartalékos feca nem adta fel a küzdelmet, a piros mezesek kétszer is felzárkóztak egy gólra. A bombon azonban nem hagyta sokáig örülni ellenfelét, és a félidőt már ők zárhatták 4-2-es előnnyel. A második játékrész óriási küzdelmet hozott, felváltva kerültek veszélybe a kapuk mindkét oldalon, de a helyzetek kihasználása ekkor már korán sem volt olyan sikeres, mint az első fél időben. A bombonnak végül sikerült megőriznie két gólos előnyét, és 5-3-ra legyőzte a klubfecát. Úgy gondolom, jó mérkőzés volt, igaz, hogy mind a két csapatban volt egy-két hiányzó. Talán még akkor is jobb mérkőzés lett volna, de azt mondom, hogy ebben az összeállításban is egy jó meccs volt, változatos meccs volt. Úgy gondolom, hogy az elején kihasználtuk a lehetőségeinket, elmentünk olyan előnnyel, ami után már nem volt mit idegeskednünk. Ha jobban összpontosítunk, talán még nagyobb arányban is nyerhettünk volna. Ezt a meccset hozni kellett volna. Meccsel derült ki, hogy az ellenfélből két játékosnak nem jó a sportorvosia. Azt hittük, akkor már megvan a meccs, és én úgy éreztem, hogy a csapatban nem volt meg a tűz a lelkesedés. Mindenki kiment a pályára, aztán csinálta, de minden lelkesedés nélkül. A veretlenül menetelő Szépháza 94 ingatlan iroda a C plusz V Atlantis pubban mérkőzött a fordulóban. Az óriási iramot hozó meccsen némi meglepetésre a C plusz V lépett fel kezdeményezőben, több támadásból is gólt szerezhettek volna a kékek.
Természetesen a bajnok csapat sem tétlenkedett, Disztl Péternek is több remek védést kellett bemutatnia. A 20. percig gyűrték egymást eredmény nélkül a csapatok, és mivel ekkor a C plusz V Atlantis pubnak sikerült gólt lőnie, Szabóék fordulhattak előnnyel a második félidőre. A 38. percig újabb találat nélkül folyt a játék, majd 4 perc leforgása alatt a Szépházak csapata háromszor is mattolta ellenfelét. C plusz V Atlantis pub ugyan még megpróbálkozott a hirtelen kialakult hátrány ledolgozásával, a két gólos differencia azonban a lefújásig tartotta magát. A Szépházak ingatlan iroda végül 4-2-re győzte le a C plusz V Atlantis pub csapatát. A 22. forduló előtt a tabella 10. helyén tanyázó Fevita a 12. Szita KKT-vel találkozott. A kiesési rangadó elején rengeteg óriási helyzetet puskázott el a korábban Süni néven ismert Szita, és hiába a mezőnyfölény, egy kontraakció végén a sárga mezes Fevita szerzett vezetést. A gól után egyre többet veszélyeztettek a hűtőháziak. A Szita egyenlített, majd rögtön gólt kapott, de a bozai vezérelte fehérmezes együttes még az első félidőben megfordította az állást. A második játékrész derekán már 2 gól volt a Szita KKT előnye, de a Fevita iszonyatos hajrába kezdett. A sárgák előbb csökkentették hátrányukat, majd a találkozó utolsó előtti percében 2 gyors találattal megfordították az eredményt, és 6-5-re nyertek. Egy győzelmével a Fevita már szinte bebiztosította a jövő évi első osztályú tagságát. A kiesés elől tavasszal elszárnyaló maratonsport a szintén újonc, ám jelenleg búcsúzó helyen álló Polyák BT-vel rendezvúzott. A mérkőzés elején a zöldmezes maratonjátékosai előtt adódott több lehetőség, és ezekből egyet ki is használtak a sportosok. Az egygólos vezetéssel azonban nem lehettek nyugodtak, mert 2 szerencsés találattal a félidő zárásakor már a Polyáknál volt az előny. Fordulás után a maratonsportnak ment jobban a játék, és ezt a félidőt ők hozták ugyanolyan arányban, mint a Polyák az elsőt. A 2 újonc csapat tehát nem bírt egymással, és végül igazságos 3-3-as döntetlen született a 22. forduló záró mérkőzésén. Nézzük a játék hét eredményeit. Bretton RT Total Food 9-3, MÁV Gépészet Turulány 8-3, Klubfeca Bonbon 3-5, C plusz V Szépházak 2-4, Fevita Szita KKT 6-5, Cooper SC Bádogos 8-3, Maratonsport Polyák BT 3-3. A Szépházak 64 ponttal vezeti a tabellát, második a Bonbon 42, harmadik a Bretton RT 39 és negyedik a Turulány 36 ponttal. A dobogóra még felférhet a Klubfeca és a MÁV Gépészet is. A Fecának 35, a MÁV-nak 34 pontja van. Hetedik a Maratonsport, nyolcadik a Fevita, kilencedik a C plusz Atlantis Pub, tizedik a Bádogos, a kieső helyeken pedig 11. a Polyák BT 23, 12. a Szita KKT 22, 13. a Cooper SC 20 és 14. a Total Food 6 ponttal. Az 1B-ben a következő eredmények születtek: Coral Truck Trailer 5-7, Fészeképítők Dekkebau 2-0, Más Tészta Ságépítő RT 2-3, Fehérvíz FC Chelsea 6-1, Hungária Taxi VDA 6-4, Opsitos Széphő 2-2, Placbau Zöldker 4-2. A tabellát a Fehérvíz vezeti 57 ponttal, második a Track Trailer 55 ponttal és harmadik a Fészeképítők 39 ponttal. Negyedik a Korral, ötödik a Széphő, hatodik a Dekkebau, hetedik a Más Tészta, nyolcadik az FC Chelsea, kilencedik a Zöldker, tizedik a Placbau. A kieső pozíciókban 11. az Opsitos 23, 12. a Ságépítő RT 21, 13. a VDA 21 és 14. a Hungária Taxi 19 ponttal. Kedves nézőink, a kispályás bajnokság szünetel egy picit. Legközelebb a 23. fordulóban május 6-án és május 8-án lépnek pályára a csapatok. Akkor a Total Food a C plusz V-vel, a MÁV Gépészet a Maratonsporttal, a Bádogos a Klubfecával, a Szépházak a Cooper SC-vel, a Polyák BT a Fevitával, a Turul a Bombonnal, a Szita KKT pedig a Bretton RT-vel csap majd össze. Kedves nézőink, műsorunk végén köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!